Sziasztok, én Kőszikla vagyok, és ahogy ígértem, itt a ház körül a kertből készítek már felvételeket, mert erre a kutya beletrolkodik. Ez itt az első virágos kertünk, amit már mi készítettünk itt a ház melletti járda mellett. Van benne muskátli, meg itt is tettünk bele kínai gyöngyikének a hagymáját, meg egy pár darab tulipán. Hát egyelőre ennyi a virágos kert. Itt van egy kerti csapom, innen tudom közvetlenül öntözni a gumis krumplit. Belefogtam megint egy ilyen gumis krumpli körbe, az idén is. Hát láthattátok, hogy a hordóssal nem jártam sikerrel, de úgy tűnik, hogy ez a gumis ez működik. És ami az érdekesség ennek a gumis krumplinak, hogy ez télen, tehát a téli étkészletünknek volt eltéve egy zsák krumpli, és az elkezdett csírázni. Annak a csíráját törtem le, és ez ebből a csírából van. Nincsen benne gumó, hanem letört csírából van. Egyszer már eltört a szára is, de hát addig élezgettem szegény, támogattam földdel, hogy mégiscsak tövet hajtott, már gondolom a száráról is, ugye már egy gyűrű mélyen teljesen be van temetve a szára, és szépen halad fölfelé, ahogy látjátok, már most már eléri a második guminak a tetejét, majd mámmal fogom egy kicsit megtölteni földdel följebb, letöröm az alsó két levelet, és akkor egy kis földet rá megint, hogy tudjon majd gumókat hozni. Na, és akkor benézünk egy kicsit a kertembe is. Hát láthatjátok a kertemet, így néz ki, hogy be van gyepesítve az egész. Fölszántatni az idén még nem tudtam. A fűnyírót annyit kell tologatni, hogy fú, ne tudjátok meg. És amit lenyírok füvet, azt meg, hát összehalmoztam ide, majd lekomposztálódik. És csináljuk a, tudjátok, van fönt ez a permakultúrás videó, a Ruth, nem tudom minek hívják az öregasszonyt, hogy egy 15x13 négyzetméteres, 15x13 méteres, az nem annyi négyzetméter, tehát hogy egy akkora pici kertben megtermesztette magának meg a férjének a zöldségeiket. Itt is láthatjátok, hogy ez a sor, amiben burgonya van, ez is törött csírából van. Ez bolti krumpli, ez az első négy, vagy öt, az első négy, ez azért ilyen nagy, mert ezeket átültettem cserébe virágföldbe. Sokkal szebben fejlődtek, annyira kevés krumplim van egyébként, hogy kézzel lebírom róla szedni a bogarat, és nem is akarok többet. Ez pedig a tavalyi sárpó mirából, amik megmaradtak, azok a pici burgonyák, na ez sárpó mira, ennek sokkal zöldebb a levele, és az idén azt remélem, hogy már talán lesz rajta annyi krumpli, hogy enni is tudunk belőle, és hogy jövő évre megint lesz vetőburgonyánk. Itt a méhestelken elvadult fokhagymából van ebben a zöldben. Hát ezt tegnap, ahogy füvet nyírtam, de itt látszik, hogy a fokhagyma, itt a fokhagyma szépen körbe van múlcsolva, hogy ne száradjon ki. És hát úgy tűnik, hogy remekül jól érzik itt magukat. Nem is nagyon tudok még öntözni, mert kutam még nincsen. Ez pedig itt sárpó míra, és ez a két sor pedig nem lett megcsíráztatva, hanem csak bele lett szórva a gumó. Ez az, amiről készítettem fényképet és föltettem korábban. Nagyon lassan fejlődik, a föld is rossz egyébként. A szennyvíz vezetéknek ástuk ki a gödröt, és ez abból a gödörből való föld. Tehát ez nem egy jó termőföld, de azért még így is növeged benne a krumpli. Hát a szomszédban, ahol művelik szépen a kertet, ott sokkal nagyobb már, többszöröse az én krumplimnak. Ebben a rossz földben nem felmérik olyan jól, de bárminek örülök majd, ami lesz belőle. Na, és mi van még itt? Kősziklának. Kaptunk ajándékba karalábét, nem tudom, látszik-e, be van múlcsolva az is, öntözni nem tudok, úgyhogy be van múlcsolva minden, és van még benne
paradicsom meg paprika. Hát ezek már kaptak hideget, meleget az idén, már teljesen meg voltak linulva a levelei ennek a paradicsompalántának, de jól bírja kiképzést, már most újra zöld a levele, és talán már növekedésnek is indul. Itt látjátok, hogy szegény teljesen, ez zöld volt ez a paradicsompalánta, teljesen meglinultak a levelei, de még mindig él. Még mindig él, van belőle egy sor, hát azt remélem, hogy az idén már nem kell folyamatosan venni a paradicsomot, hanem lesz már az év végére talán sajátunk is. És ez a két paprika meg ott, az chili paprika. Ez tegerbe a ilyen Gárdonyi Géza téren, azt hiszem úgy hívják, Gárdonyi Géza tér, az új tér ott a centrum mellett. Ott volt egy palánta vásár. Egy maklári, azt hiszem azt mondták, hogy maklári kertészet. Neki a két chili paprikájából vettem. 200 forint volt darabja, nem is volt érte pénz. És hát ott meg a többi paprika, amit ajándékba kaptunk a paradicsommal. Na hát ennyit a kertemről. Remélem, hogy taktikai komának lesz már eladó palántája is, mert ha csak így csinálgatja kísérleteket, meg komposztszőnyegeket csinál belőle, abból nem lesz pénz, Tamás, úgyhogy kössed fel a gatyát, vigyed a piacra palántákat, amit eladni akarsz. De egyébként továbbra is nagyon tetszik, meg szép, amit csinálsz, meg üdvözöllek, csak valahol talált ki ezt is, hogy lesz belőle pénz. Hát meg ez a másik, ez a szomorú eset, ami a Gugával történt, néztem a videóit. Hát nagyon sajnálom, ami vele történt, nekem már is hiányzik, olyan volt, mintha családtag vagy barát lett volna, és hát nem hiszem, hogy a családja fogja nézni valaha is ezt a videót. Én kis videós vagyok, de őszinte részvétemet szeretném kifejezni nekik. Borzasztó, tragikus, meg szomorú, hogy a Guga meghalt. És én ennyit akartam róla csak mondani, én nem foglalkozok külön résszel, vagy nem megemlékezek, csak megemlítettem, hogy én is néztem, és mennyire fáj ez a dolog nekem is. Na hát ennyi, ilyenek történnek kősziklával. Ez a kertem, kerti update. Itt meg a rengeteg lenyírt fű komposztálódik ebbe a sávba. Ez a rész most ennyi. Aztán majd később veszek fel megint, hogy alakul a kis kertem. Na, köszönöm a megtekintést, sziasztok!